Szép dolog látni, ahogy valaki a 60-as, 70-es, 80-as vagy akár 90-es éveiben is vidáman sétál és magabiztosan mozog bármilyen segítség nélkül. A láb erősségének és mobilitásának megőrzése kulcsfontosságú, különösen idős korban, amikor szeretnénk megőrizni életminőségünket és függetlenségünket. Sokan azt hiszik, hogy ez kizárólag a jó genetikának tudható be, azonban az igazság az, hogy ez nem így van. A lábak erősségének megőrzése nem szerencse kérdése, hanem tudatos életmódé, amelynek része a megfelelő tápanyagok megválasztása is. Napjainkban a rendelkezésre álló élelmiszerek minősége már nem olyan, mint nagyszüleink korában volt. A talaj kimerülése és a modern gazdálkodási módszerek miatt sok alapvető tápanyag már nem található meg az ételeinkben a testünk számára szükséges mennyiségben. Ezért egyre többen, különösen az idősek közül táplálékkiegészítőkhöz fordulnak, hogy megőrizzék egészségüket. Ez egy igazán jó döntés, azonban ha nem vagy tisztában azzal, hogy kell ezeket a táplálékkiegészítőket használni, akkor pont az ellenkezőjét érheted el velük. Komoly egészségügyi problémákat okozhatnak. Ebben a videóban 5 jól ismert vitamint fogunk bemutatni, amelyek valójában gyengíthetik a lábak erejét, ha helytelenül szedik őket. Nézd végig videónkat, mert az utolsó vitamin nagy meglepetést fog okozni. Első, D-vitamin. A D-vitamin az egyik legfontosabb tápanyag az erős csontok, izmok és általános mozgékonyság megőrzéséhez, különösen ahogy öregszünk. Segít a szervezetnek felszívni a kalciumot, támogatja az immunműködést, és nagy szerepe van az izomerő megőrzésében is. De hogyan lehetséges, hogyha valami ennyire alapvető fontosságú mégis árthat a lábak erősségének? A titok az, hogy a D-vitamin csak akkor működik megfelelően, ha kiegyensúlyozva van 2 másik létfontosságú tápanyaggal, a K-vitaminnal és magnéziummal. Ezek hiányában a szervezetünk rosszul kezelheti a kalciumot, és kalcium lerakódás alakulhat ki olyan helyeken, ahol nem kellene, például az artériákban, az ízületekben és az izmokban. Tanulmányok mutatják, hogy a túlzott D-vitamin szedése, különösen ha nem párban alkalmazzák K-vitaminnal és magnéziummal, izomgörcsöket, gyengeséget, merevséget és fájdalmat okozhat, ami kifejezetten a lábak területére koncentrálódik. Egy az American Journal of Clinical Nutrition által közzétett kutatás arra lett figyelmes, hogy a D-vitamin és K-vitamin kiegyensúlyozatlansága növeli az artériás kalcium lerakódás kockázatát, ami közvetlenül befolyásolhatja a vérkeringést és az izomfunkciókat az alsó végtagokban. Még aggasztóbb, hogy hosszú távon a napi 4000 nemzetközi egység D-vitamin használata akár toxikus hatásokat is eredményezhet, mint a gyengeség, fáradtság és izomzattal kapcsolatos problémák. Tehát mire is kell odafigyelned, ha a D-vitamint alkalmazod egészséged megőrzéséhez? A szakértők azt javasolják, hogy tartsd meg a megfelelő arányt a D3 vitamin és K2 vitamin között. Az ideális arány 1000 nemzetközi egység D3 vitaminhoz 10 mikrogramm K2 vitamin. Más szóval minden 1000 nemzetközi egység D-vitaminhoz 10 mikrogramm K-vitamin szükséges a megfelelő arány fenntartásához. Ha például 5000 nemzetközi egység D-vitamint fogyasztasz, úgy az ideális K2 mennyiség 50 mikrogramm lesz. Emellett pedig a magnézium is kulcsfontosságú, segít aktiválni a D-vitamint és megelőzni a kalcium felhalmozódását. Második. Kalcium. Bár a kalcium nem vitamin, azonban rendszeresen reklámozzák, mint a legfontosabb ásványi anyag az erős csontok kialakításában. De valójában, ha helytelenül használod, több kárt okozhat, mint hasznot. Sok idős embernek ajánlják a kalcium tablettát, hogy erős csontokat építsenek és megelőzzék az öregedéssel járó csontgyengülést. De a meglepő igazság az, hogy a kalcium kiegészítők valójában gyengíthetik a lábadat és növelhetik a törések kockázatát, különösen, ha nincsenek megfelelően kiegyensúlyozva más tápanyagokkal. A kalcium nem csak úgy magától kerül a csontokba. A szervezetnek D-vitaminra, K2 vitaminra és magnéziumra van szüksége, hogy a kalciumot oda irányítsa, ahol valóban szükség van rá. Enélkül a kalcium könnyen lerakódhat lágy szövetekben, például az artériákban és az izmokban, amik merevséget, rosszabb keringést, görcsöket és lábfájdalmat okozhatnak.
Egy 2010-es tanulmány, amit a British Medical Journalban tettek közzé, kimutatta, hogy a kalcium kiegészítők, ugye különösen D-vitamin nélkül növelték a szívroham kockázatát. Egy másik kutatás, ami a Journal of the American Geriatric Society folyóiratban látott napvilágot, arra a következtetésre jutott, hogy a nagy dózisú kalcium nem csökkentette jelentősen a törések számát időseknél, sőt, egyes esetekben gyengeséget és mozgás problémákat okozott. A lényeg az, hogy a kalcium főként az ételekből származzon, és ne táplálék kiegészítőkből. Hogy miért? Mert a kalcium az élelmiszerekből fokozatosan szívódik fel, és olyan tápanyagokkal van együtt jelen, amelyek segítenek a szervezetnek a megfelelő hasznosításban. Ilyen források lehetnek például a sötét leveles zöldségek, szezámmag, szardínia vagy a mandula. Ezek az élelmiszerek a kalciumot olyan formában tartalmazzák, amely a szervezet számára könnyen feldolgozható és emészthető anélkül, hogy túlzott mennyiségben halmozódna fel és egészségügyi károkat okozna. Röviden, ha idősebb vagy, úgy érdemes elkerülni a kalcium kiegészítőket, kivéve ha kifejezetten orvosod javasolja. Ellenkező esetben, ahelyett, hogy erősítenéd a csontjaidat, lassan gyengítheted vele a lábaidat, így tovább korlátozva mozgékonyságodat. Harmadik. A-vitamin, az A-vitamin, amely alapvető szerepet játszik a látásban, az immunrendszerben és a bőr egészségében, valójában rejtett veszélyforrás lehet a láb erősségére nézve, ha túl sokat viszünk be belőle. Sajnos nem ritka, hogy azok, akik figyelmet fordítanak az A-vitamin pótlására, többet fogyasztanak a javasolt napi mennyiségénél. Hogyan lehetséges ez? Az idősek gyakran többféle kiegészítőt szednek, multivitamint, csonterősítő készítményt, illetve valamilyen immunerősítőt, és ezek a termékek rendszeresen tartalmaznak egymásnak ellentmondó A-vitamin dózisokat. Amikor ezeket összeadod, gyakran jóval több jut belőle, mint amennyire a szervezetnek szüksége van, anélkül, hogy észrevennéd. Az A-vitamin valódi veszélye az, hogy zsírban oldódik. Ellentétben a vízben oldódó vitaminokkal, mint a C-vitamin vagy a B-vitaminok, amelyek a szervezetből kiürülnek, ha túl sok van belőlük, az A-vitamin a szervezetben elraktározódik. A májban és a zsírszövetekben halmozódik fel, így idővel mérgező szintre emelkedhet. Mit jelent ez a lábakra nézve? Tanulmányok kimutatták, hogy a túlzott A-vitamin fogyasztás csökkentheti a csontsűrűséget és növeli a csontritkulás kockázatát. Egy átfogó elemzés a New England Journal of Medicine-ben kiemelte, hogy a krónikus magas A-vitamin bevitel összefüggésbe hozható a csonttömeg csökkenésével és a magasabb törési kockázattal, különösen az idősek esetében. A biztonságos felső határ felnőttek esetében 3000 mikrogramm napi szinten, de ez minden forrást magában foglal, kiegészítőt és élelmiszereket egyaránt. A béta-karotin, a növényalapú A-vitamin forma általában biztonságosabb, de nagy mennyiségben való alkalmazása szintén problémákat okozhat, ha nem figyelsz mennyiségére. Ha többféle vitamint szedsz, mindig nézd meg a címkéket, lehet, hogy túl sok A-vitamin jut a szervezetedbe, anélkül, hogy észrevennéd, és hosszú távon ez csendben ronthatja lábaid erősségét és mobilitását. Negyedik, E-vitamin. Az E-vitamin gyakran szívvédő és antioxidáns hatásairól ismert, de sokan nem tudják, ha rossz formában vagy túlzott mennyiségben alkalmazzák, úgy az E-vitamin fokozatosan elveheti a lábak vitalitását. A legnagyobb problémát a szintetikus E-vitamin okozhatja, amit gyakran DL-alfa-tokoferol néven említenek. Ez a szintetikus forma szerepel az olcsóbb kiegészítőkben és multivitaminokban. Kutatások kimutatták, hogy a DL-alfa-tokoferol nem ugyanúgy hasznosul a szervezetben, mint a természetes E-vitamin. Sőt, a magas dózisú szintetikus E-vitamin gyengeséget, fáradtságot és neuromuszkuláris problémákat okozhat, különösen az idősek körében, még a természetes formák, mint a D-alfa-tokoferol is problémákat okozhatnak, ha túlzásba visszük őket. Az E-vitamin zsírban oldódik, így, mint az A-vitamin, felhalmozódhat a szervezetben. Túlzott szedése befolyásolhatja a K-vitamin aktivitását,
véralvadási problémákat okozva, és károsíthatja az izmokat és az idegeket. A legjobb módszer az E-vitamin pótlására a nem nagy dózisú kiegészítők alkalmazása, hanem a természetes, antioxidáns hatású tocotrienolokban gazdag élelmiszerek rendszeres fogyasztása. Ilyenek például a mandula, spenót, avokádó, valamint bizonyos diófélék és magvak. Ezek az élelmiszerek antioxidáns előnyöket nyújtanak anélkül, hogy veszélyeztetnék a szervezetben való túlzott felhalmozódást. Ha már egészséges, tápanyagban gazdag étrendet követsz, amely magában foglalja az egészséges zsírokat és magvakat, talán nincs is szükséged E-vitamin kiegészítőre. De ha igen, ügyelj arra, hogy a kiválasztott termék megfelelő minőségű legyen, és ne lépd túl az ajánlott napi mennyiséget. 5. B6 vitamin. Az eddig bemutatott kiegészítők közül a B6 vitamin lehet a legnagyobb rejtett veszély a lábak egészségének szempontjából. Először is fontos tisztáznunk, hogy a B6 önmagában nem rossz. Fontos szerepet játszik az idegfunkcióban, a vörösvértestek képzésében és az agyi egészségben, a szervezetünknek mindenképpen szüksége van rá. Azonban, ha kiegészítő formájában túl nagy mennyiségben pótolod, úgy komoly egészségügyi kockázatokat rejthet magában. Az ajánlott napi mennyiség 50 év felett körülbelül 1,5 mg, azonban a patikák polcain elérhetőek olyan gyártók termékei, amelyekben akár 100 mg-nál is nagyobb mennyiség fordul elő. És itt az igazi veszély: a B6 vitamin vízben oldódik, de nagy dózisban mégis felhalmozódhat a szervezetben és mérgezővé válhat. Tanulmányok kimutatták, hogy hosszú távon a 100 mg feletti B6 szedés esetén komoly idegrendszeri károsodás alakulhat ki. Milyen típusú idegkárosodás? Olyan, ami a lábakban és a lábfejekben kezdődik bizzsergéssel, zsibbadással, égő vagy tűszúrásszerű érzéssel. Ha nem kezelik időben, a tünetek súlyosbodhatnak: izomgyengeség, koordinációs problémák és akár járási nehézségek jelenhetnek meg. Az idősek esetében ez azt jelentheti, hogy elveszítik a képességüket arra, hogy magabiztosan álljanak, lépcsőzzenek vagy mozogjanak. A Neurology-ban megjelent tanulmány szerint azok, akik hosszú távon magas dózisú B6 kiegészítőt szedtek, szenzoros neuropátiát fejlesztettek ki, egy olyan típusú idegi károsodást, ami közvetlenül rontja a láb funkcióját és mozgékonyságát. És tudod, mi a legrosszabb az egészben? Ezek a tünetek akár meg is maradhatnak még akkor is, ha abba hagyod a túlzott mennyiség pótlását. Tehát ha multivitamint, B-komplexet, energianövelőt vagy hangulatjavítót szedsz, feltétlenül ellenőrizd, mennyi B6 van benne. Sok termék tartalmazhat túl magas dózisokat, és sokan azt hiszik, ez biztonságos, mivel a B6 vízben oldódik. De a lábak és az idegek szempontjából ez nem így van, csak természetes élelmiszer alapú forrásokat fogyasz a B6 vitamin pótlására, mint például banán, csicseriborsó vagy lazac, és ha szükséged van kiegészítőre, ügyelj arra, hogy az adag ne haladja meg a 20 mg-ot, kivéve, ha orvosod külön tanácsolja. Egy másik fontos dolog: ha B9 vitamint, vagyis folsavat szedsz, úgy győződj meg róla, hogy elég B12-t is beviszel. Ez azért fontos, mert a B9 elfedheti a B12 hiány tüneteit, különösen a vérvizsgálatok során. Ez különösen veszélyes, mert a B12 hiány is súlyos idegrendszeri károsodáshoz vezethet, ami szintén hatással van a lábak erejére, egyensúlyára és neurológiai funkcióira. Hogy megvédd az idegeidet és megőrizd mozgékonyságodat, győződj meg arról, hogy a B12-t biohasznosítható formában pótolod, például metilkobalamin vagy adenosilkobalamin kiegészítők segítségével. Most, hogy felfedtük az 5 vitamint, amelyek csendben gyengíthetik a lábad erejét, különösen helytelen szedés esetén, ugyanilyen fontos, hogy néhány természetes és hatásos módszert is megosszunk, amelyek segítenek megőrizni vagy akár visszanyerni a láb erősségét, hogy aktívak és függetlenek maradhassunk a 70-es, 80-as, sőt akár a 90-es éveinkben is. Először is maradj fizikailag aktív. A lábak esetében viszonylag könnyű ezt elérni az olyan tevékenységekkel, mint a séta, gyengétguggolások vagy lépcsőzés.
Ezek a mozgásformák fenntartják az izomtónust, az egyensúlyt és a vérkeringést, míg ezzel szemben a passzivitás komoly problémákat okozhat. Röviden, tedd a mindennapi rutinod részévé a testmozgást. Ezután vizsgáld meg az étrendedet, különösen a szénhidrát bevitelt. A magas szénhidrát tartalmú étrend megemeli az inzulin szintet, hozzájárul a krónikus gyulladáshoz és az izomlebontáshoz. Ahogy öregszünk, anyagcserénk érzékenyebb lesz ezekre a vércukorszint ingadozásokra. Csökkentsd a kenyér, tészta, édesség és ultrafeldolgozott élelmiszerek fogyasztását, mert ezek jelentősen segítenek megőrizni az erődet és növelni az energiádat. A napfény szintén egy kulcsfontosságú, de gyakran figyelmen kívül hagyott tényező. A rendszeres, biztonságos napfény-expozíció nem csak a D-vitamin szintet növeli, hanem javítja a hangulatot, az alvást és a hormonális egyensúlyt, mindegyik szerepet játszik az általános vitalitásban. Csak 30 perc napfény a bőrödön jelentős változást hozhat, különösen akkor, ha közben aktív is vagy. És ne feledd, a magnézium is hatalmas szerepet tölt be lábaid egészségének tekintetében. Ez a létfontosságú ásványi anyag az izomfunkcióban, az idegjelek továbbításában, az energiatermelésben és még a D-vitamin aktiválásában is fontos szerepet tölt be. Sajnos a legtöbb 60 év feletti ember magnézium hiánnyal küzd, anélkül, hogy tudna róla. Gondoskodj róla, hogy magnéziumban gazdag ételeket fogyasz, például tökmagot, spenótot vagy mandulát, valamint használsz például magnézium glicinátot, amely kíméletesebb a gyomor számára és jobban felszívódik. Emellett ügyelj a megfelelő hidratálásra, fogyasz jó minőségű fehérjéket, és biztosítsd az elegendő mennyiségű alvást. Ezek az alapvető dolgok gyakran kimaradnak, mégis az alapjai annak, hogy megőrizd az izomerőt és a mozgékonyságot a lábaidban. Végül, de nem utolsó sorban, ne szedj kiegészítőket vakon. Értsd meg, hogyan működnek egymással ezek a táplálék kiegészítők, mennyire van szükséged rájuk, és hogyan támogathatod velük a testet hatékonyan. Te hogyan gondoskodsz lábaid egészségéről? Válaszodat írd le kommentbe, és ha hasznosnak találod a videóban elhangzott információkat, úgy iratkozz fel csatornánkra, legyél csatornatag, és oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk.